Vrindāvanába
Indradyumna Swami Maharaja.
Good morning, dear devotees. Jó reggelt, kedves bakták! So nice to see your smiling faces. Nagyon jól látni mosolygó arcotokat. After a good rest for another blissful day in Krishna consciousness, serving the lotus feet of Radha-shyam. Miután jól kipihentétek magatokat, egy boldog Krishna tudatos nap vár ránk Radha-shyam szolgálatában. Those of you who are living here are so blessed. Azok, akik itt laknak, annyira áldottak. And those of you who are visiting here are so blessed. És azok, akik ellátogattak ide, azok is nagyon áldottak. Prabhupada's mercy. Srila Prabhupád kegye. Jaya Jaya Sri Caitanya Jaya Nityananda. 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 Jaya Dvaita Chandra Jaya Gaur Bhakta Vrindam. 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 So today we are starting part 7 on our, actually be our concluding lecture on the series of Lord Chaitanya's journey from Jagannath Puri to Vrindavan. Ma elkezdjük a 7. részét ennek a lecke sorozatnak, amikor az Úr Chaitanya Jagannath Puriból Vrindāvanba ment, ezzel fogjuk befejezni. I'm kind of sad it's coming to a conclusion. Én nagyon szomorú vagyok, hogy most már a végéhez értünk. Anyway, so I was thinking this morning that we would, in this part, we would focus on Lord Chaitanya's mood when he was in Braj. We touched upon it earlier, but it's really a very deep subject matter. Ma reggel arról azon gondolkoztam, hogy ebben a leckében arról fogunk beszélni, hogy mi volt az Úr Chaitanya hangulata, amikor megérkezett Vrindāvanba. Kicsit már érintettük ezt, de ez egy nagyon mély téma, most ebbe megyünk bele jobban. Just why Lord Chaitanya was so eager to leave Puri, which Govinda Maharaj described as Vipralamba Dham, to go to Braj. Hogy miért is volt az Úr Chaitanya annyira lelkes volt hagyni Purit, amiről Govinda Maharaj azt mondta, hogy ez a Vipralamba Dham, és miért akart elmenni Brajába. We all know how much Mahaprabhu was enamored. It's not the proper word. How much in love he was with Sri Vrindāvanába. Ezt hallottuk már, hogy az Úr Chaitanya mennyire szerette Vrindāvanába. But we can appreciate that through hearing from his associates, his intimate associates who knew him very well. És ezt még jobban értékelhetjük, hogyha azoktól a baktáktól hallunk, akik az ő bensőséges társai voltak. The glories of Vrindavan. Vrindāvan dicsőségéről. And why he loved it so much. És hogy miért szerette annyira az Úr Chaitanya. In this regard, we're going to quote Srila Jiva Goswami. És ezzel kapcsolatban Srila Jiva Goswamit fogjuk idézni. His appreciation for Vrindavan is found in his Gopal Champu. Az, hogy ő mennyire értékelte Vrindávant, ezt a Gopal Champuban írta le. Part 1, chapter 1, text number 6. Első rész, első fejezetének 6. versét olvasjuk. I personally feel it's one of the greatest glorifications of Vrindavan that's ever been written. Én személyesen úgy érzem, hogy ez az egyik legcsodálatosabb dicsőítés a Vrindavannak, amit valaha is leírtak. And I'm going to quote him exactly. And listen very carefully. It's a little long, but thank God it's long. Hallgassatok figyelmesen, egy kicsit hosszú, de köszönjük Krisnának, hogy ilyen hosszú. There exists a place called Vrindavan. Van egy hely, amit úgy hívnak, hogy Vrindāvan. It brings great auspiciousness to the earth goddess, Bhumi Devi. Ez a föld istennőjének nagyon nagy kedvezőséget hoz. This forest has the power to deliver all living beings throughout the world. Ennek az erdőnek megvan az ereje ahhoz, hogy az összes világban az összes élőlényt felszabadítsa. The mere touch of its purifying breezes washes away all troubles. Hogyha a tisztító szellői megérintenek bárkit, akkor ez minden problémát nem probléma messze száll. That touch opens the bolt on the door in the prison of the 3 Vargas: economic development, sense gratification,
and mundane material piety, and it carries away the fragrance of impersonal liberation. Az érintése kinyitja az ajtaját a három vargának a börtönének, ami a gazdasági fejlődés, az érzékkielégítés és az anyagi jámborság. The Supreme Personality of Godhead does not easily give the gift of devotional service, but in the land of Vrindavan, He easily gives it freely and easily at all times. Az Istenség legfelsőbb személyisége az nem adja könnyen az odaadó szolgálatnak az ajándékát, de Vrindávan földjén nagyon ingyen és könnyen adja minden alkalommal. In his heart, the demigod Brahma yearned to attain even a low birth in Vrindavan. A félisten Brahma arra vágyott a szívében, hogy megszülethessen Vrindávanban, még akkor is, hogyha alacsony születés kell elérnie. Brahma worshipped Vrindavan. Brahma imádta Vrindávant. He thought his contact with Vrindavan was the beginning of his own glorious and good fortune. Azt gondolta, hogy ha kapcsolatba kerül Vrindávanban, az fogja a kezdetét jelenteni az ő jó szerencséjének. The ways of Vrindavan are very mysterious. Vrindāvanban a dolgok nagyon misztikusan folynak. They are like the poetic ornament of Hiroda Alatikara, where what seems a contradiction is resolved in the end. A költői ékkő, ez a Viroda Alatikár, úgy mennek itt a dolgok Vrindāvanban, hogy lehet, hogy először valami ellentmondásosnak tűnik, de mindig megoldódik a végére. Even if authors lack poetic skill, their poems about Vrindavan are glorious. Még hogyha valaki nem rendelkezik költői képességekkel, akkor is, hogyha verset ír Vrindávanról, akkor az dicsőséges. To help the people of this world, blissful Lord Krishna, the son of Nanda, descends again and again to the realm of Vrindavan. A boldog Úr Krishna Nandának a fia, azért, hogy segítse ennek a világnak a lakóit, újra és újra megjelenik Vrindávan földjén. In this way, a great festival of bliss always fills Sri Vrindavan Dham. Így módon a boldogság fesztiválja mindig betölti Sri Vrindavan Dhamot. Srila Jiva Goswami Prabhupada ki. Cheto dharvanamarjanam. You can feel the purification from this Shabda Brahma, from this transcendental sound vibration. Érezhetjük, hogyan tisztul a szívünket a transzcendentális hangvibrációtól. So, as members of ISKCON, following in the footsteps of Lord Chaitanya and our previous acharyas, we also want to attain eternal Vrindavan. És ISKCON tagjaiként, mivel az Úr Chaitanyának és az előző ácsárjának a lótuszlábnyomait követjük, mi is szeretnénk elérni az örök Vrindávant. Although honestly every devotee knows that the qualifications for achieving that are very high. De hogy őszintén minden bakta tudja, hogy ahhoz, hogy ezt elérjük, ahhoz nagyon képesítettnek kell lenni. But we must try. De próbálkozunk. Because maybe, just maybe, we'll make it. Mert lehet, meg lehet, hogy mi is el fogunk jutni oda. That was the mood of Akrura. When Akrura was going to Vrindavan, he was realizing his good fortune. He was a minister in the court of Kamsa, but he was devotee. Akrurának is ez volt a hangulat, ő felismerte jó szerencséjét, amikor elment Vrindávanba, és ő Kamszának az egyik minisztere volt, de annak ellenére bakta volt. He received the order from Kamsa to go to Braj and bring Krishna Balaram back to Mathura. Ő azt az utasítást kapta Kamszától, hogy menjen el Brajba és hozzá el Krishnát és Balarámot Mathurába. So we think, how fortunate I am. I have no qualification to go and take Krishna Balaram in a chariot and render the service of driving them to Mathura for the wrestling match. What qualification do I have? But I'm going to try. És ő úgy gondolkodott, hogy milyen szerencsés vagyok, hogy elmehetek Vrindában, mert nekem semmi képesítésem nincs arra, hogy elhozzam, csináljam ezt a szolgálatot, hogy a szekeremen elhozzam Krishnát és Balarámot, de azért meg fogom próbálni. Remember, for the last few days, that's the theme of this series. Mahaprabhu said, I must get to Vrindavan. Emlékszünk, hogy az elmúlt pár napban beszéltünk erről, hogy ez volt az Úr Chaitanya hangulata, hogy nekem el kell jutnom Vrindávanba.
So Occur was thinking, Maivam mama dhamasyapi syad evachutta dharshanam hriyamana kalad nadya kvachit tarati kashtana. Even a fallen soul like me could have the chance to behold the infallible Supreme Lord. For one of the conditioned souls being swept along in the river of time may sometimes reach the shore. Még egy olyan elesett lélek is lehetőséget kapott arra, hogy megpillanthassa a tévedhetetlen legfelsőbb urat, mint ahogy a feltételekhez kötött lelkeket sodorja el az időnek a folyója, és néha a partra érnek. Even a fallen soul like me can have the chance to behold the infallible Supreme Lord. For one of the conditioned souls being swept along in the river of time may somehow reach the shore. Recently there's been a lot of floods in the world, and you're in the, how am I getting it? And then, somehow you reach the shore. Oh my God. So on the path of devotional service, how will I make it? Some devotees make it, and it can be one of you. Why not? Mostanában nagyon sok áradás, vagy ilyen árvíz volt, és azok nagyon szerencsések voltak, akik túlélték és kijutottak a partra, és lehet, hogy köztünk is lesznek majd ilyen szerencsések, akik kijutnak a partra, és elérik a végső célt. If at first you don't succeed, try again. Hogyha elsőre valami nem sikerül, akkor próbáld újra és újra. Vasudeva sarvamiti samahatma sudurlavaha. Even Krishna says in Bhagavad Gita, after many, many births, one becomes qualified to become my devotee. I'm paraphrasing. Még Krishna is azt mondja, hogy hosszú születések után kapja meg valaki azt a lehetőséget, hogy az én baktám lehessen. A Vaishnava, it may take many births of purification and awakening Prem Bhakti within the heart to come face to face with Krishna. Lehet, hogy sok születésen kell keresztül menni egy Vaisnavának, az addig még megtisztul a szíve és eléri a Préma Bhaktit, és szemtől szembe láthatja Krishnát. But remember that Lord Caitanya is more merciful than Krishna. De emlékezzetek arra, hogy az Úr Caitanya sokkal kegyesebb Krishnánál. And he delivered Jagai and Madhai. De még Jagait és Madhait is Nitai delivered Jagai and Madhai. Mahaprabhu delivered tigers and deers and snakes in the Jarikanda. What about us? Nitai volt, aki felszabadította Jagait és Madhait, de az Úr Caitanya felszabadította az összes állatot a Jarikanda erdőben. And if I may say so in the assembly of Vaishnava, Srila Prabhupada is even more merciful than Lord Caitanya. És a bakták társaságában ezt kijelentettem, a Srila Prabhupada pedig még az Úr Caitanyánál is kegyesebb. There's one lecture where Prabhupada said, "Here's Krishna, take him." Volt egy lecke, amikor Prabhupada azt mondta, hogy itt van Krishna, What about Vasudeva Sarvamiti? Krishna says, Mahaprabhu, Prabhupada, here's Krishna, take him. Okay, I'll take him. Prabhupada azt mondta, hogy itt van Krishna, vegyétek el, rendben, elvesszük. So don't get disappointed, don't get discouraged. You're born in the right yuga. Hogy ne veszítsétek el a lelkesedéseteket, mert a megfelelő jugában születtetek Wait a minute. This is Kali Yuga, Maharaj. De hát Maharaj Kali Yuga van. Yes. But we know the demigods are waiting in line on the heavenly planets to take birth in ISKCON. De azt tudjuk, hogy a félistenek ott állnak sorba az égben, hogy megszülethessenek az ISKCON-ban. Where do you think these little girls are coming from? Mit gondoltok, honnan érkeznek ezek a kislányok? You see the cute little girls, I see old souls. Ti csak ilyen aranyos kislányokat láttok, én pedig egy ilyen régi they're starting their Krishna consciousness in the womb. Mommy's chanting, reading Bhagavad Gita. She's taking prasadam, which turns into nourishment for the children. I started at 19 years of age. They're starting, even the Garbhadam Samskara, the womb is prepared even before they come. How fortunate they are. You wait and see. Mert ők a Garbhadam Samskara által fogantatnak, ami azt jelenti, hogy már az anya még elő van készítve az ő fogadásukra is, mert az édesanyjuk méhébe elkezdik az odaadó szolgálatot a hallás, azáltal, hogy az anyukájuk hall és olvassa a Bhagavad Gitát, és prasadammal táplálja őket. Én 19 éves voltam, amikor elkezdtem a Krishna tudatot. But we can catch up with them. De mi is utol tudjuk érni őket. You're thinking they have to catch up with, I'm thinking we have to catch up with them. Ők azt gondolják, hogy nekünk kell utolérni minket, de én mindig azt gondolom, hogy nekünk kell őket utolérni. There was this 7-year-old girl I was in, I think it was Gita Nagari some years ago.
And I was speaking about dreams. It just came up because Prabhupada mentioned that when he was a householder, he had a dream 3 times. Bhakti Siddhanta Saraswati Thakur appeared to him and said, "Take sannyas, take sannyas." Prabhupada said, I was horrified. I was in the plan, of course. But. Pár évvel ezelőtt Gita-nagariban voltam, és ott találkoztam egy kislánnyal, és az álmokról beszélgettünk, és az jutott eszembe, hogy Srila Prabhupada, amikor háztartó volt, akkor 3-szor azt álmodta egymás után, hogy Bhaktisiddhanta Maharaj azt mondja neki, hogy vegyél szannyászt, és Prabhupada azt mondta, hogy hát nagyon el voltam borzadva. So I asked the devotees, because, you know, we also sometimes have dreams. Prabhupada said, dreams are nonsense, but if you dream of the spiritual master, that's very nice. Prabhupada azt mondta, hogy általában ostobaságokat álmodunk, de hogyha Krishnáról vagy a lelki tanítómesterről álmodunk, akkor ez nagyon jó, és erről beszélgettünk a baktákkal. So I just paused in the class and I said to the assembled devotees, do any of you ever have dreams, Krishna conscious related dreams? És akkor a leckén megkérdeztem a baktákat, hogy van-e valamelyikőtöknek néha Krishna tudatos álma. And this little girl about this age, yes, Maharaj, I have dreams. És akkor egy ilyen korú kislány felnyújtotta a kezét, és mondta, hogy igen, Maharaj, nekem vannak álmaim. Kid, you know, okay, so what do you dream? I don't know. I said, what do you dream? She said, I don't dream of Krishna, I dream of Sri Radha. És akkor mondta, hogy nem Krishnáról szoktam álmodni, Sri Radháról. So I said, okay, what do you dream? Szoktál álmodni? She said, I'm in one of the kunjas, and the parrots are flying around, and they're singing, but you know they're singing the glories of Radha and Krishna. You dreamt that? Of course. Ott vagyok a kuncsában, és ott repkednek a papagájok, és ők nem csak csiripálnak, hanem Radha Krishna dicsőségét éneklik. Tényleg ezt álmodta? Természetesen. And she said, in the dream, we manjaris are sitting around and we're making flower garlands, not for Krishna, for Sri Radha. És ott ülünk a Because Radha controls Krishna with her love. És ott ülünk a mandzsárikkal a kuncsban, és... So you know these things? Of course! És virágtüzért készítünk, és nem Krishnának, hanem Sri Radhának, mert az ő szeretete az, ami kontrollálja Krishnát. Te tudod ezeket a dolgokat? Természetesen. So then Vrindāvanéshwari, she comes into the kunja, and I say, oh, so you give her the garland? No! I give it to my senior, who gives it to her senior, who gives it to Lalita, and Lalita gives Radha the garland. That's the way of things in eternal Vrindavan. I was ready to get off the Vyasa song. Akkor Vrindāvanéshwari besétál a kuncsba, és akkor kérdeztem tőle, hogy te adod neki oda a virágfüzért? Nem, én odaadom a feljebb valómnak, aki odaadja az ő feljebb valójának, aki odaadja Lalita Dévinek, és Lalita Dévi adja oda Srimati Radharaninak, mert így működnek a dolgok Vrindávanban. És kész voltam leszállni a Vyasa-szánról, hogy átadjam neki a helyemet. So I said, oh, that's a wonderful service. I said, I'd like to do that service too. És akkor mondtam neki, hogy ó, hát ez egy csodálatos szolgálat, én is szeretném ezt a szolgálatot csinálni. She went, no. Pedig mondta, hogy nem. Why? Because you're a male. Kérdeztem, hogy miért? Azért, mert te férfi vagy. It's reserved for us girls, I said. Ez csak mi lányok csinálhatjuk. Hare Krishna. So sometimes you wonder who you're sitting next to. Úgyhogy néha elgondolkozhatunk, hogy ki mellett ülünk. So Akura had this very strong desire this is called lolium or greed, a very strong desire to get to Braj. És Akrurának is ott volt ez a lolium, ez a mohóság, hogy odaérjen Brajába. And he felt unqualified, and we also feel unqualified, but our qualification is the mercy of Srila Prabhupada. És nagyon képesítetlennek érezte magát, ugyanúgy, hogy mi is képesítetlennek érezzük magunkat, de mi egyetlen képesítésünk Srila Prabhupada kegye. So we were discussing how when Mahaprabhu first came, he was inclined to go into start his journey at Vishramghat and then proceed into the 12 forests of Vrindavan. És akkor beszéltünk róla, hogy Mahaprabhu az útját Vishramghatnál kezdte el, és onnan indult Vrindavan 12 erdejébe. And I was reading that he spent some time actually in Vrindavan, but during his stay, he would always sleep each night at Akuraghat. És bizonyos időt, elég hosszú időt töltött el Vrindavanban, de minden éjszaka Akruraghatnál aludt. The famous ghat, along the Jamuna River.
So he would sleep at night at a Kuragat, and in the morning he would walk into Vrindavan, what we would call Vrindavan proper now, to Imalital. Imalital is a very sacred place, and there he would chant japa for several hours under a tamarind tree. És a Kruragát az a Yamuna folyó partján van, és ott aludt minden éjszaka, és minden reggel után elsétált Imlitába, ami egy nagyon szent hely, és ott csapázta a köreit egy tamarindfa alatt. Mahaprabhu is Krishna in the mood of a devotee to teach us the process of devotional service for the age of Kali. Mahaprabhu egy bakta hangulatában jelent meg, hogy megtanítsa nekünk, hogy hogyan kell odaadó szolgálatot végezni a Kali jugában. So like we've been instructed, he would chant a fixed number of rounds every day. És ő is meghatározott számú kört japázott minden nap, mint amire mi is utasítást I've never seen a kaptunk. painting of Mahaprabhu with a japa bag. És sosem láttam Mahaprabhuról olyan képet, ahol japa zsák lett volna nála. But Srila Prabodhananda Saraswati in his Caitanya Chandamrita relates how Mahaprabhu had a string around his waist, a knotted string around his waist, and he would chant on those knots a prescribed number of times every day. And there's several other references as well, but that's sufficient. De Prabodhananda Saraswati Thakur leírja, hogy az Úr Chaitanyának a dereka köré volt kötve egy ilyen számláló, és ő azon számolta, hogy mennyit japázik. So he was at a Kuragat, he'd walk into Imlital, and he'd chant japa under that tamarind, and then he'd go walk through the forest. He'd do the sadhana. He didn't need to do sadhana, but he did it for our sake. Ő a Kruragátnál aludt, utána elment Imlitához, és ott japázott a tamarindfa alatt, és utána indult útjára, és neki nem kellett volna tartani ezt a szadanát, de mi azért, hogy példát mutasson nekünk, azért tartotta. In English, Imlital, that means a tamarind tree. Angolul ez Imlital, ez azt jelenti, hogy tamarindfa. And what's so significant about that place is it's the place where Srimati Radharani disappeared from the Sarat Purnim Rasa dance, leaving Krishna searching for her in intense feelings of separation. És ezért annyira különleges ez a hely, mert ez volt az a hely, ahonnan Srimati Radharani eltűnt az őszi raszatáncból, és ott hagyta Krishnát, hogy nagy elkülönülésben keresse őt. There's many rasa dances. Nagyon sok rasszatánc van. There's some in the spring, some in the autumn, different times of the year, and different places. If you wander around Vrindavan, sometimes you come to this quote-unquote remote forest, and you'll see a platform that the Brajbasis have established for the nighttime rasa leelas of Radha and Krishna. És voltak raszatáncok tavasszal, voltak télen, különböző időszakában az évnek, és különböző helyeken, amikor sétálsz Vrindāvanban, akkor fel lehet fedezni ilyen helyeket, még elhagyatott erdőkben is, amiket a Brajbasik állítottak a rasszatánc emlékére. But there's some rasa leelas that are very famous, like the Sarad Purnima rasa dance, where, you know, Radharani just disappeared. De vannak olyan raszatáncok, amik nagyon híresek, például ez a Sarad Purnimon történt rasszatánc, ahonnan Srimati Radharani egyszerűen csak eltűnt. The acharyas say that Imlital is a place which epitomizes, how do you say, the intense love and separation between Radha and Krishna. It's a very spiritual place. Imlital egy nagyon lelki hely, ami azt testesíti meg ezt a nagyon erős elkülönülésben érzett szeretetet Radha és Krishna iránt. His Holiness Narayan Maharaj actually constructed a temple, a beautiful temple actually, right next to Imlital, and rightfully so. Őszentsége Narayan Maharaj épített oda egy templomot Imlital mellé. And in the early years, you know, when there was just a dusty trail around Vrindavan, you walk in the dust, we'd walk from Krishna Balaram Mandir, and, you know, it was we were walking quite quick, we'd always rest at Imlital and do some japa, and then go on. És régen, amikor még nem volt kiépítve a parikrama út Vrindāvanban, akkor ezen a poros úton elindultunk a Krishna Balaram Mandirtól, és mindig Imlitalnál pihentünk meg csapázni. And as a relatively new devotee, when I first went to Vrindavan, it was 1973 or 74, it was the first time I saw someone worshipping a tree. Okay, now we understand, but in those days, you know, they're worshipping. When Swami said it's a Kalpavrikṣha tree, but we do art to the tree. We were young and naive.
73-ban vagy 74-ben voltam először Vrindāvanban, még meglehetősen friss baktaként is, akkor láttam először, hogy valaki egy fát imád. És akkor mondták, hogy de hát ez egy kívánság teljesítő fa, és akkor se értettük, hogy miért áratít a fának, egy teljes áratít. Offering bhog, full arti, dancing kirtan. Yeah. Ajánlottak bógát is neki, kirtan tartottak előtte. Actually, the worship of that original Tamil tree was started by the pujaris from the nearby Radha Madan Mohan temple during the time of Lord Caitanya. Igazából ennek a fának az imádata, az meg az fának az imádatát még az Úr Caitanya idejében kezdték el a közelben lévő Radha Madan Mohan templomnak a pujáriai. Because it's very close to the Madan Mohan temple. Mert nagyon közel van a Madan Mohan templom. But when Aurangzeb attacked Vrindavan in the 1700s, Madan Mohan was taken to Jaipur with Govindaji and Gopinath, and the worship of Imlital was neglected. De amikor az 1700-as években Aurangzeb megtámadta Vrindávant, akkor Madan Mohant Gopináttal és Govindával együtt elvitték Jaipurba, és akkor elhanyagolták Imlitának az imádatát. But sometime in the 1930s, Bhaktisiddhanta Saraswati and his followers purchased the land around Imlital and built a beautiful Gaudiya Math temple there. De az 1930-as években Bhaktisiddhanta Maharaj és a tanítványai megvették az Imlitál körüli telket, és építettek ott egy nagyon szép Gaudiya Math. And Prabhupada would visit Imlital in the early days. Prabhupada is a korai időkben sokszor látogatott Imlitálba. And I remember one of his illustrious godbrothers, Krishnadas Babaji Maharaj. When he would sing, we boys would dance. He was like 80s. He played a drum like that and sing. We tried to keep up with him. We were like 19, 20. Srila Prabhupádnak volt egy nagyon különleges Isten Prabhupada said he was Paramahamsa, he had no material desires. What's more, he was a Namaruchi, he had taste for the holy name. And he'd come to Krishna Balaram sometime to see Prabhupada. And we would take advantage. Babaji, can you lead kirtan? Hare Krishna. So he would come to Imlital every Ekadasi. Krishnadas Babaji, around the time of sunset, if I remember correctly. And he would sit under that tamarind tree and chant japa all night. És Krishnadas Babaji egy nagyon különleges bakta volt, ő neki meg volt ez, Prabhupád azt mondta róla, hogy ő egy paramahamsa, és meg volt neki ez íze a Szent Névre, és mi mindig kértük tőle, hogy kirtanozzon, és nagyon jól játszottam ridangán, mi meg nem tudtunk lépést tartani vele, ahogy táncoltunk. És ő minden akadaszin eljött oda Imlitához, és egész éjszaka dzsapázott. These great souls we miss. Nagyon hiányoznak ezek a nagy lelkek. To see such a person is the perfection of the eyes. Az élet és a szemünknek a tökéletessége, hogyha láthatunk To hear such a person is the perfection of the ears. És a fülnek a tökéletessége, hogyha ilyen személyektől hallhatunk. To touch such a person is the perfection of touch. És hogyha megérinthetünk ilyen személyeket, akkor az a érintés tökéletessége. And to serve such a Vaishnava, Gaudiya Vaishnava is the perfection of service. And we miss them. És a szolgálatnak is az a betetőzése, hogyha egy ilyen tökéletes Vaishnavát szolgálhatunk. So Imlital, Mahaprabhu, it's one of his favorite places. He'd go every morning from Akuragani, so you should also go sometime. Ez volt az Úr Caitanyának az egyik kedvenc helye, úgyhogy ha ti is arra jártok, akkor ti is menjetek. Hey! If it's good enough for God, it's good enough for us. Ha Istennek jó volt, akkor nekünk is jó. But let me tell you that it's fairly unusual to see tamarind trees in Vrindavan. De hadd mondjam el nektek, hogy Vrindavanban nagyon kevés tamarindfa van. There's lots of tamal trees, there's lots of kadamba trees. We know why. Because when Radha sees a tamal tree, they're blackish, she thinks of Krishna. And when Krishna sees a kadamba tree, which has a fair nature, he remembers Radha. There are lots of those trees. Nagyon sok tamálfa van és kadambafa van, és tudjuk, hogy miért, mert hogyha Srimati Radharani meglát egy tamálfát, akkor, mivel a sötét, akkor Krishnára emlékeztet, és a kadambafa pedig ilyen világos, az pedig Krishnát Radharanira emlékeztet. But not tamarind trees. De nincsenek tamarindfák. No tamarind trees. Nincsenek tamarindfák. Like, why? Miért? Well, one time, in their pastimes, Krishna hid behind a tamarind tree after leaving a rasa dance. Hát egyszer Krishna egy tamarindfa mögött bújt el, mikor elment a rasa táncból. So Radharani was very angry at that. Úgyhogy Radharani nagyon mérges lett.
So she cursed the tamarind trees. You will not be here in Vrindavan. You go away, all you tamarind trees. És ezért megátkozta a tamarindfákat, hogy nektek nincs helyetek Vrindāvanban, ne legyetek itt. Well, if you see one, you can report it to Radharani. Hogyha láttok egyet, akkor jelentsétek Radharaninak. So that's a special place. And one moonlit night, while the rasa dance was in full swing, at a place called Sevukunj, which is actually that entire area is called Sevukunj. So right near the tamarind tree, and Mahaprabhu would come and visit. 5,000 years ago, there was a big Rasa Lila taking place, and Radharani in the Rasa dance, she felt somewhat neglected. Akkor volt egy ilyen holdfényes estén egy nagy rasszatánc Sevakunjnál, és azt az egész területet Sevakunjnak hívják, és Srimati Radharani elhanyagolva érezte magát. It seemed to her that Krishna was giving too much attention to other gopis. Úgy érezte, hogy Krishna túl nagy figyelmet fordít más gopikra. She felt kind of slighted, so she said, I'm leaving. She left the rasa dance. És akkor elhagyta a rasszatáncot. And Krishna at once noticed that she was gone because she's Anapayini. Anapayini is one name of Sri Radha, means she never separated from Krishna, and then she's gone. És Krishna egyből észrevette, hogy ő elment, mert Srimati Radharani Anapayini, ami azt jelenti, hogy ő soha nincs távol Krishnától, úgyhogy Krishna, amikor elment Radharani, egyből észrevette, hogy nincs ott. When looking for her, he couldn't find her, so not knowing what to do, he sat beneath that tamarind tree, which later became Imlital, and he lamented in separation. És nem tudta, hogy merre keresse, és kereste egy darabig, utána pedig leült az alatt a tamarindfa alatt, Imlitálnál, és ott búslakodott. So in his separation under the tree, you have to go do japa under that tree. In his feelings of intense separation from her, it became too much for him to bear, and he fell to the ground, repeatedly calling out Radharani's name. És annyira erős elkülönülést érzett Radharanitól, hogy lezuhant a földre, és elkezdte kiabálni Radharani neveit. Radhe, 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 Radhe. The whole Vrindavan resounded with Radharani's name. Krishna feeling separation from her because she left the rasa dance which took place in that area. That tree witnessed it all. You have to look at the tree. Wow, thank you for letting me chant japa under you. Srimati Radharani elhagyta a rasszatáncot, és Krishna pedig ilyen nagy elkülönülésben hívta szólította az ő neveit, és egész Vrindāvan ettől a kiabálástól zengett, és mindezt ez a tamarindfa ennek szemtanúja volt, úgyhogy nekünk mindenképp el kell menni csapázni oda. So all of Vrindavan resounded with Radharani's name. Egész Vrindāvanban zengett Radharaninak a neve. So when Radharani heard these calls, softened her heart. So she was some distance away, and she started moving towards Imlital, to the tamarind tree, and to her beloved, who's crying on the ground, Radha, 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 Radha. És amikor Radharani ezt meghallotta, akkor megpúlt a szíve, és akkor ő is elkezdett Imlitál felé haladni, és akkor megtalálta ott Krishnát, ahogy Now the pastime gets very deep. És akkor most nagyon elmélyül ez a kettelés. Because something very amazing happened. Mert egy nagyon elképesztő dolog történt. Are you ready? Készen álltok? Okay. The acharyas say that the constant chanting of Radharani's names awakened within Krishna the sense of being Shri Radha, Radha Bhav. This is going to get, you have to listen carefully here. Az ácsáryák azt mondják, hogy Srimati Radharani nevének folyamatos éneklése felébresztette Krishnában a Radha bávát. We're telling this for the pleasure of Radha and Krishna. Ezt Radha Krishna kedvéért, az ő örömükre mondjuk. They know this pastime very well. Ők nagyon jól ismerik ezt a kettelést. So he's repeating again and again Radharani's name with great yearning. It actually transformed, the acharyas say, Krishna's sense of identity from being the prince of Braj to being its princess. És úgyhogy Krishna újra és újra ismételgette Radharaninak a nevét, úgyhogy nagyon vágyott rá. Ez Krishnának átalakította az önazonosságát,
és ahelyett, hogy Vraja hercege lett volna, átváltozott Vraja hercegnőjévé. In short, Krishna thought he was Radha. Röviden, Krishna azt gondolta magáról, hogy ő Ráda. Now, along with this is the acharyas, along with this new sense of identity came Radharani's beautiful golden complexion. És ezzel az új identitással megnyilvánult Radharaninak a gyönyörű aranyszíne is. It's very deep. Ez nagyon Calling out Radha's name, and then he somehow has the mood of Radharani, and then he gets tapta kanchana gorange. He gets the golden color. His bluish color went away, and he had the golden because of the bhav. És énekelte Radharani neveit is, felvette az ő hangulatát, és a kékes színe az ilyen aranyszínűvé változott, mert felvette Radharani bábáját. One acharya said his cloud blue color became the color of molten gold. Az egyik ácsárja azt mondja, hogy Krishnának az esőfelhő kék színe olvadt aranyszínűvé változott. Okay, now it goes deeper. Most még mélyebbre megyünk. This is Krishna in the mood of Radha. It's a Vrindavan pastime. Ott van Krishna Radharani hangulatában, és ez egy vrindávani keftelés. What's more, by identifying himself as Radha, he now felt separation from Krishna. És mivel most éppen Radharanival azonosította magát, elkezdett Krishnától elkülönülést érezni. Instead of feeling separation from Radha, like Krishna usually does, now he is feeling separation from Krishna. És hát ugye általában Radharanitól érzett elkülönülést, de mivel most Radharani hangulatában volt, most Krishnától kezdett elkülönülést érezni. So then Krishna spoke to some gopis who imagined were there. És elkezdett beszélni gopikhoz, akikről úgy gondolta, hogy ott vannak. This is a really amazing pastime. Ez egy nagyon elképesztő He's golden, he's in the mood of Radha, and he's talking to some gopis. Ő aranyszínű, Radharani hangulatában van, és valami gopikhoz beszél. My dear friends, please listen to me. What shall I do? Where shall I go? Where can I go to get my Krishna? Kedves barátaim, kérlek hallgassatok ide. Mit tehetnék most? Hova menjek? So these illusory gopis, he said, please tell me where I can find Krishna. He was talking to the wind. Ezeknek az illuzórikus gopiknak mondta, hogy kérlek mondjátok meg, hol találhatom meg az én Krishnámat. The plot thickens. És akkor még jobban besűrűsödnek az események. Vrindavan is an amazing place. The plot thickens. Just then, Radharani and her close friends arrived because she heard the cries, Radha. So she came to see her lover. She left the dance, now she's coming back. So she arrived, and they were stunned by what they saw. És akkor visszatért Radharani, mert ugye hallotta, hogy a kedvese őt hívja, és amikor odaért a gopi barátnőivel, akkor nagyon meg volt lepődve, hogy mit lát. There's Krishna calling out his own name, and he's not blue, he's golden. Ott van Krishna, aki a saját neveit ismételgeti, és nem kék, hanem aranyszínű. So Vishaka said to Lalita, who's that? Vishaka megkérdezte Lalitától, hogy ki ez? So Lalita said, looks like Krishna, but there's something off here, or something on here. Lalita azt mondta, hogy hát úgy néz ki, mint Krishna, de valami nem stimmel. So Lalita replied, it looks like Krishna. And Radha said, because she knows, it is Krishna. Akkor Radharani, mivel ő tudja, azt mondta, hogy hát ő Krishna. If you put a disguise on in Halloween, you know, you're a witch or whatever, your parents know who you are. Tehát még hogyha Halloweenkor be is öltöztök valami jelmezbe, az anyukát, a szüleitek biztos tudják, So even when Krishna comes as Caitanya Mahaprabhu in a disguised form, his intimate associates know who he is. És lehet, hogy az Úr Caitanya is ilyen álcázott formában jelent meg, de a bensőséges társai tudták, hogy ő kicsoda valójában. So Radha wasn't fooled. Szóval Radharanit nem lehetett becsapni. It's Krishna! Ez Krishna. So Radha's friends, completely amazed, they just stared at this unusual golden Krishna. Radharaninak a barátnői, ők teljesen el voltak ámulva, és csak bámulták ezt az aranyszínű Krishnát. Who was expressing with a certain presence and mood to be exactly like their beloved Radha. Aki egy olyan hangulatban volt jelen, mint az ő szeretett Rádájuk. However, she tapta kanchana gaurangi radhe Vrindāvanába. She controls Krishna with her love.
She doesn't do what Krishna says. Krishna does what Radha says. That's the nature of her bhav. De Radharani irányítja Krishnát a szeretetével, és Radharani nem azt csinálja, amit Krishna mond neki, hanem Krishna csinálja azt, amit Radharani mond neki. So the acharyas say that her presence there quickly, they say, wielded its own divine influence on Krishna, subduing his feelings of being Radha, and slowly started bringing him back to the fact that I'm not Radha, I'm Krishna, because of her presence. És amikor Srimati Radharani megjelent, olyan nagy hatással volt Krishnára a jelenléte, hogy elkezdett Radharani hangulatából kikerülni és visszatérni az eredeti hangulatához, hogy mégsem Radharani vagyok, hanem Krishna. But the thing was, he kept the color of Radha. He had the mood of Krishna, but I guess, I don't know, it just took some time for the color to change. So Radha said, Krishna, why are you sitting here and how have you acquired this new color? Viszont a színe nem tért vissza, lehet, hogy annak még kellett egy kis idő, és akkor You look like, you look my color. Radharani megkérdezte tőle, hogy miért ülsz itt, és miért van ez az új testszíned, úgy néz ki a testszíned, mint az enyém. So Krishna said, Radha, when you disappeared from the rasa dance, I was so distraught at having offended you that I wandered all around Vrindavan. És akkor Krishna azt válaszolta neki, hogy Radha, amikor eltűntél a raszatáncból, akkor én annyira szomorú voltam, hogy megsértettelek, hogy egész Vrindavan bejártam. And unable to find you anywhere, I came here to this tamarind tree. És nem találtalak sehol, úgyhogy idejöttem ezzel a tamarindfa alá. And I was calling out your divine names. És elkezdtem énekelni a te isteni And it neveidet. made me feel as if I were you. És úgy éreztem, hogy olyan lettem, mint te. And so your mood has become mine. Felvettem a te hangulatodat. And your golden bodily complexion has now covered my usual cloud blue luster. I like that. We refer to Krishna as blackish, but I like cloud blue luster. És a te aranyszíned átvette cloud blue luster. Elfedte az én égszínkék bőrszínemet, és én nagyon szeretem, hogy Krishnát itt égszínkéknek hívják, mert mi általában azt mondjuk, hogy ilyen sötét, feketés színe van. So Radharani moved closer to have a closer look at this golden Krishna. És Radharani közelebb lépett hozzá, hogy közelebbről szemügyre vegye ezt az aranyszínű Krishnát. Shyam, I've never seen you like this before. És mondta neki, hogy Shyam, még soha nem láttalak ilyennek ezelőtt. Is there some special significance behind this golden form? Van valami jelentősége ennek az aranyszínű formának? Is there some specific, I mean, is there a golden form of Krishna? Van Krishnának aranyszínű formája? This is a really nice fast line. Ez egy nagyon szép kedvelés. So, as Krishna's complexion gradually regained its cloud blue luster, he told Sri Radha how in Kali Yuga he would appear as the Yuga avatar Sri Krishna Caitanya to start a global movement of Nama Sankirtan. Wow! Ahogy Krishna fokozatosan visszanyerte az égszínkék formáját, akkor elmondta Srimati Radharaninak, hogy a Kali Jugában Sri Krishna Caitanyaként meg fog jelenni ebben az aranyszínben. Talk about a prophecy. És a Nama Sankirtan. Was this here Nostradamus or somebody? Here's a prophecy. He told Radha, yes, in Kali Yuga I'll appear as the Yuga avatar Sri Caitanya Mahaprabhu. És ez volt az ő proféciája, hogy a Kali Jugában megjelennek majd a Yuga avatarként Sri Caitanya Mahaprabhuként. I'll have a golden color. És aranyszínben fogom ezt megtenni. I'll have your color because I'm coming in your mood. A te színedben jelennek meg, mert a te hangulatodban. And he said at that time, whoever chanted his names with faith would be blessed with the Brajabasis, special feelings of love and separation. Those who worship him in that incarnation will be blessed with the Brajabasis, special feelings of separation from Radhesham. És azt mondta, hogy ha valaki abban a formában az Úr Caitanyaként imádja majd őt, akkor a Brajabásziknak ezzel a különleges érzelmeivel fogja megáldani őket, ami az elkülönülésnek az érzése. Which he said is the only means by which one can come face to face with God.
És ez az egyetlen módja annak, hogy valaki szemtől szembe láthassa Istent. So hearing this amazing prediction, Radharani, who herself is compassion personified, she threw her arms around Krishna. És amikor Srimati Radharani ezt meghallotta, mivel ő a megtestesült könyörületesség, megölelte Krishnát. Oh, how wonderful, my dear Shyam, you'll come to Kali Yuga in a golden form. És elkezdett kiabálni, hogy ó, milyen csodálatos, hogy kedves Shyamam, te aranyszínben jelensz majd meg a Kali Yugában. So when Sri Lalita Devi, who was nearby, saw the divine couple embracing, it appeared to her that sometimes they were two separate forms, Radha and Krishna, and sometimes they were one united form, as Sri Caitanya Mahaprabhu. És Lalita Devi, aki ott állt a közelben, ahogy nézte az isteni párt így egymás karjaiban, akkor néha úgy tűnt nekik, mintha két különböző formában lennének Radha Krishnaként jelen, de néha egy személynek tűntek, ami azt jelenti, hogy Sri Caitanya Mahaprabhu-ként látta őket. Hare Krishna. Of course, it's quite an amazing pastime. Nagyon elképesztő keftelés. And many devotees may have not heard it before and wonder, where in our scriptures is it described that Radharani had information that Krishna would appear in Kali Yuga as Lord Chaitanya? És lehet, hogy bakták még nem is hallották ezt ezelőtt, és azon csodálkoznak, hogy vajon hol írják le azt a szentírások, hogy Srimati Radharani már hallott arról, hogy Krishna meg fog jelenni. Where did Indradyumna Swami get this story? Is this authorized? Authorized means that whatever you say in Vedic circles, you have to give some scriptural reference. So I will give you this morning scriptural reference about this historic pastime. Honnan vette Indradyumna Swami a történeteit, hogyha a védikus körökben, hogyha mondunk történeteket, azt mindig alá kell tudni támasztani szentírással, és én most alátámasztom nektek. Our beloved Vishwanath Chakravarti Thakur writes in his book, Sri Stavamrita Lahari. Szeretett Vishwanath Chakravarti Thakurunk azt írja az ő könyvében, a Sri Stavamrita Lahariban. In a passage called Swapna Vilas Amrita. It means the nectarian pastime dream. This is from the pen of Vishwanath Chakravarti Thakur. Swapna Vilas Amrita, the nectarian pastime dream. Listen carefully. Ez Vishwanath Chakravarti Thakur tollából származik, Swapna Vilas Amrita, az álomnak a nektári keftelése. I read it. Én elolvastam. It's about a dream that Sri Radha had one evening when she fell asleep in a Vrindavan forest called Nidhivan. Ez egy olyan álomról szól, amit Srimati Radharani egyik éjszaka látott, amikor Vrindavan egyik erdejében, Nidhivanban aludt el. Nidhivan is also in that Sebo Kunj area. You can go there today, Nidhivan. Nidhivanba is el lehet menni, ez is ott van a Seba Kunjnak a területén. There's beautiful trees there. Nagyon szép fák vannak ott. And actually in Nidhivan it's described that in Gaurgunadesha Dipika, that Madhavendra Puri in the spiritual world, he's not a gopi. He's not a cowherd boy. He's not in the mood of Vatsalya Ras. In the spiritual world, Madhavendra Puri is a tree. És a Gaurgunadesha Dipika elmagyarázza, hogy Madhavendra Puri nem egy gopi, nem egy tehénpásztor fiú, nem a Vatsalya Rasában van, hanem ő egy fa. But everything in Vrindavan is not ordinary. It's extraordinary. Every living creature, whatever, a bee, a butterfly, a tree, they're all fully Krishna conscious. All prem bhakti. They're all great souls. So the trees are called Kalpaviksha trees. És Vrindavanban semmi sem közönséges, hanem minden különleges, ott minden egyes élőlény préma bakta, és a fák pedig kívánság teljesítő fák nagyon különlegesek. So Madhavendra Puri is a tree. In Nidhivan, where some of the most confidential pastimes, the loving pastimes of Radha and Krishna take place. So that tree incarnated as Madhavendra Puri, even before Lord Chaitanya, and introduced the understanding of Braj Bhakti. És ő egy fa Nidhivanban, ahol a legbensőségesebb keftelések zajlanak, és ő volt az, aki megjelent az Úr Chaitanya keftelései előtt, még Madhavendra Puriként, hogy bevezesse ezt a megértést. Even before Mahaprabhu, there was some katha going on about Braj Bhakti. Madhavendra Puri, because he's a tree in Nidhivan and he can witness all the pastimes of Radha and Krishna. So Madhavendra Puri, Sri Radha and Caitanya Mahaprabhu, they're the connoisseurs of the topmost love
for Krishna. Radha Madhavendra Puri Caitanya Mahaprabhu. He's a tree. Madhavendra Puri ugye szemtanúja volt ezeknek a nagyon bensőséges kefteléseknek, és még az Úr Caitanya előtt megjelent és elkezdett beszélni ezekről a mély keftelésekről, és ők hárman Srimati Radharani, Madhavendra Puri és az Úr Caitanya ezeknek a mély érzelmeknek a valódi megértői. In Nidhivan. Ő egy fa Nidhivánban. So this pastime by Vishwanath Chakravarti Thakur, it's a dream Radha had one evening when she fell asleep in Nidhivan. Ez egy olyan álomról szól, amit Vishwanath Chakravarti Thakur írt, amit Radharani látott, amikor elaludt Nidhivánban. She's with Krishna and they fell asleep, and then Radharani, according to Vishwanath, he writes that when Radharani woke up, she told Krishna about a dream that she had. Krishna mellett aludt el, és reggel, amikor felkelt, akkor azt mondta, elmesélte Krishnának az álmát. Vishwanath says a dream that had both enchanted her heart and left her bewildered. Egy olyan álmot látott, ami el is bűvölte a szívét, de ugyanakkor megzavarodott tőle. So she said, Krishna, I just had this dream here in Nidhivan. Krishna, ezt az álmot láttam itt Nidhivánban. Krishna said, oh, tell me, what is the dream? Krishna mondta neki, hogy jól meséld el, hogy milyen álmot láttál. This is Vishwanath Chakravarti Thakur writing. Ezt Vishwanath Chakravarti Thakur írja le. She said, in my dream, a golden complexioned Brahmana was dancing and singing in the midst of a multitude of people along the bank of a river. Álmomban egy aranyszínű brahmanát láttam, aki táncolt és énekelt emberekkel körülvéve egy folyónak a partján. Sometimes he called out, oh Krishna, and sometimes he sighed, oh Radha, where are you? Néha kiabált, hogy ó Krishna, néha pedig úgy sóhajtozott, hogy ó Radha, hol vagy te? Mahaprabhu was born in a Brahmin family on the banks of the Ganges, okay. Mahaprabhu brahmana családban született meg, és a Ganges folyó partján énekelt. She said this Brahmana, he'd sometimes fall to the ground, sometimes he acted wildly, losing all composure, and sometimes he danced ecstatically with his loving associates. És ez a brahmana volt, hogy lezuhant a földre, néha nagyon örült módon viselkedett, és elvesztette az öntudatát. Néha táncolt, és néha extázisban volt a bensőséges társaival. And I saw in my dream that he made all the residences of this world, from the blades of grass up to Lord Brahma, loudly call out the name of Krishna. He said all over the world. És láttam, ahogy minden élőlény International Society for Krishna Consciousness, the whole. Rávett arra, hogy énekelje Krishnának a szent neveit a fűszálaktól az Úr Brahmáig. And in my dream, I felt attracted to this Brahmana who's chanting the names of the Lord and getting the whole world in ecstasy. I felt drawn to him. És az álmomban nagyon vonzottam ehhez a brahmanához, aki az egész világot éneklésre és táncolásra készítette. And Krishna, because sometimes he cried out, "Oh Radha, Radha," I thought he was you. És mivel azt kiabálta, hogy ó Radha, Radha, ezért én azt gondoltam, hogy ő te vagy. But the next moment he would call out, "Oh Krishna, Krishna," just as I called out for you. So I was forced to wonder if this effulgent Brahmana could be me. De a másik pillanatban meg már azt kiabálta, hogy ó Krishna, Krishna, mint ahogy én szoktam utánad kiabálni, úgyhogy azon gondolkoztam, hogy lehet, hogy én vagyok ez a brahmana. Now I'm confused. If that Brahmana was you, then where was I? And if he was me, then where were you? És akkor most így nagyon megzavarodtam, hogy ha ez a brahmana te voltál, akkor én hol voltam, de hogyha én voltam, akkor te hol voltál. This is a prediction of Caitanya Mahaprabhu. So Krishna took Radha's hand. This is what Vishwanath, the dream. Krishna took Radha's hand and started to tease her. És akkor Krishna így megfogta Radha kezét, és elkezdte cukkolni. He called her a beautiful name. Nagyon szép néven szólította. Okutukini. K-U-T-U-K-I-N-I. Okutukini. Write that down. Kutukini. Írjátok le ezt, azt is felírjuk, hogy valakinek majd adjuk ezt a nevet. Kutukini, yes, it means, it's a name for Radha who means the curious one. Ez Radharaninak az egyik neve, ami azt jelenti, hogy ő kíváncsi. Kutukini Dasi. What does that mean?
name of Radha, she's very curious. You be curious about Krishna consciousness. A te neved Kutukini Devi Dasi, az azt jelenti, hogy Srimati Radharani, aki nagyon kíváncsi, hogy te a Krishna tudat iránt érdeklődjél. Krishna said to Radha, in the past you have seen so many of my incarnations. Krishna azt mondta Radharaninak, hogy a múltban láthattad már annyi inkarnációmat. Narayan, Varaha, and Nrsimha, without being confused. Ezek az inkarnációk nem zavartak meg téged. It's puzzling that you can't identify this Brahmana you saw in your dream. Persze ez zavaró, hogy nem tudod beazonosítani ezt a brahmanát, akit láttál Why can't you figure it out? álmodban. Miért nem tudod, hogy ki ő? Because in one sense Mahaprabhu is a very curious incarnation. Egy ilyen nagyon érdekes inkarnáció ebből a He's szempontból. God, but he doesn't come as God, he comes as a devotee. Azért, mert ő Isten, de ő nem Istenként jön el, hanem baktaként. To teach the process. Hogy tanítsa nekünk a folyamatot. And he didn't come as God because in this age, you know, people want to become God, so they see him as God and want to become one with him rather than to serve him. És nem Istenként jött el, mert ebben a korszakban mindenki Isten akar lenni, és akkor nem követni akarták volna, hanem egyé válni vele. My dear Radha, you've seen me as Narayan, as Varaha, and Nrsimha. Why are you puzzled by this Brahmana? Radharani, láttál már Nárajanként, Varáhaként, Nisimhaként. You should know who he is. A Brahmanától. Neked tudnod kéne, hogy ő ki. Then something amazing happened. És akkor valami elképesztő dolog történt. Krishna touched the Kaustubha jewel on his chest. Krishna megérintette a Kaustubai követ a mellkasán. This is text 5 of that. Ez az 5. versben van. Krishna touched the Kaustubha jewel on his chest, and he writes, at that moment the Kaustubha gem, knowing the meaning behind all this, began to shine. És a Kaustubai kő tudta, hogy mi a jelentése mindennek, úgyhogy elkezdett ragyogni. As soon as it did, all the details of the dream were completely revealed to Radharani. Pillanatban az álomnak minden egyes részlete megnyilvánult Radharani. What was the revelation? Mi volt ez a megnyilvánulás? Radharani realized the Brahman in her dream was Krishna and her too. Radharani felismerte, hogy a Brahmana az álmában az Krishna volt, és ő saját maga is. Shri Krishna Caitanya Radha Krishna Nahi Amara. So Vishwanath quotes Radharani in text 6 of that. Vishwanath Radharanit idézi a 6. versben. Beloved, I now know what is your heart that makes you smile. You are he, and I am also he. Complex lecture, anyway. Kedvesem, most már tudom, hogy mi rejlik a szívedben, amitől mosolyogsz. Te vagy ő, és én is ő vagyok. In other words, Vishwanath writes that her realization was that they had become one person in the personality. Sri Krishna Caitanya Mahaprabhu, the golden avatar who would appear one day in Kali Yuga and flood the world with the nectar of Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama. Vishwanath azt írja, hogy Radharani felismerte, hogy ők egy személyé váltak Krishnával, Sri Caitanya Mahaprabhunak a személyiségében, aki az aranyavatár, aki megjelenik majd egy napon a Kali Yugában, hogy a Hare Krishna éneklését tanítsa. Originally the Lord was one, but for his pleasure he expanded Ladini Shakti as two, Radha, but the two became one in the personality of Caitanya Mahaprabhu to flood the world with Harinam. Eredetileg az Úr egy személy volt, de kiterjesztette gyönyör energiáját, és akkor két személy lett belőle, ott volt mellette Srimati Radharani, akik mindketten egyé váltak, és megjelentek a Sri Caitanya Mahaprabhuként a Kali Yugában, hogy elterjesszék a Hare Krishna éneklését. We hear Kavi Kannapur say the same thing in his Chaitanya Charita Mahakavyam 1:1. És Kavi Kannapur is ugyanerről beszél a Caitanya Charita Mahakavyam első részének első versében. Krishna is the personification of condensed sat, eternality, chit, knowledge, and ananda bliss. Krishna megtestesülése az örökkévalóságnak, a szatnak, a csitnek, a tudásnak és az ánandának, a boldogságnak. Previously in the land of Sri Vrindavan he danced with golden-hued, the golden-hued damsels of Braj. Ezt megelőzően Sri Vrindāvanában jelent meg, ahol együtt táncolt az aranyszínű brajai hölgyekkel.
Now it so did happen that due to tightly embracing these Gauranga, golden-hued gopis, he himself turned into Gauranga and is now ever victorious in the land of Navadvip. Where did he get his golden color? By embracing the golden gopis. És az történt, hogy nagyon szorosan eltölelte ezeket a Gauranga, aranyszínű gopikat, és ő maga is Gaurangává vált, és megjelent az örökké győzedelmes Navadvipnak a földjén, onnan szerezte az aranyszínét, hogy megölelte a gopikat. Kavi Karnapur. Now Vishwanath goes on in his book, how Radha concluded that the golden-colored Brahmana was Krishna. És Vishwanath tovább beszél arról, hogy hogyan jutott Radharani arra a következtetésre, hogy az aranyszínű Brahmana Krishna volt. He says, because Sri Radha remembered Gargamudi's statements of Krishna's name-giving ceremony, that baby Krishna would appear one day as an incarnation who has a yellow golden complexion. Tehát Radharani emlékezett Gargamuni szavaira, amit a Krishnának a névadó ceremóniáján mondott, hogy Krishna ez a kisfiú Krishna meg fog jelenni egy napon egy olyan inkarnációként, akinek aranyszín, sárgás aranyszíne van. He writes as if Radharani is speaking to Krishna. És azt írja, hogy Radharani Krishnáról beszél. In the king of Braja's presence, the learned Vedic scholar Gargacharya said that you will appear with a yellow complexion. He did not lie. That's a good title for the class. He did not lie. This dream of mine is true. It's not an illusion. In this dream, I have directly seen you in that yellow golden incarnation as Caitanya Mahaprabhu. És azt mondja Krishnának, hogy Braja királyának a jelenlétében ez a tanult tudós Gargácsárja azt mondta, hogy meg fogsz jelenni aranyszínben. Nem hazudott. Ez az álmom, ez igaz, nem pedig egy illúzió. Ebben az álomban én közvetlenül téged láttalak ebben az aranyszínű formában. There's a popular song in Bengali with the same idea of Radha and Krishna appearing as Caitanya Mahaprabhu is given. És van egy népszerű bengáli dal is, ami erről szól, hogy az Úr Caitanyaként jelent meg Radha és Krishna egyesült formában. Ekatanohai niduvan majje bhamsi bajai Vishwarupa ki prabhuji sahi ahotapatikai. To experience the utmost intimacy, Radha and Krishna united in one form within a grove of Nidivan and played the flute. Adopting that form and mood, the Lord of Vishwarup has appeared in Nadia. Sing it with mridangas and kartals. Legbensőségesebb, azért, hogy a legbensőségesebb érzelmeket megízleljék, Radha és Krishna egyesített formában jelentek meg Nidovan kertjében, és a fuvolán játszottak. Felvették ezt a formát és hangulatot, az Úr Vishwarup így jelent meg Nadiában. So, of course, Vishwanath is Chakravarti writing this dream that Radha revealed to Krishna, Swapna Vilas Amrita. He's writing about the dream, and then he gives some blessing. Vishwanath Chakravarti erről az álomról írt, amit Radharani látott Krishnáról, Swapna Vilas Amrita, és utána a végén ad egy áldást. I hope you could follow the dream. Remélem tudtátok követni ezt az álmot. Quite deep, but it's there. It's our Vishwanath has written. We have to accept. De úgy mondtuk el, hogy Vishwanath leírta, és nekünk ezt el kell fogadni. And you may want to listen to this class a few times, because if you can grasp this, you get a taste of Braj Bhakti. És lehet, hogy egy párszor meg kell majd hallgatnatok ezt a leckét, mert hogyha ezt megértitek, akkor meg tudjátok érteni, mi ez a Braja Bhakti. Vishwanath writes, the last verse he writes. Ez az utolsó vers, amit ír. If the bumblebee of the reader's mind drinks the nectar of this Swapna Vilasamrita, then that intelligent reader will quickly awaken from the dream of materialistic doubt. Whoa! Hogyha az olvasónak a méhecskéhez hasonlatos elméje issza ezeket a nektári szavait a Swapna Vilasamritának, akkor az intelligens olvasó gyorsan fel fog ébredni a materialista kétségeknek az álmából. Such a reader or listener to this pastime will surely attain Lord Caitanya Mahaprabhu. That's why I told it. It's very deep. It's kind of like this, but by hearing it, you can attain Mahaprabhu.
De hogyha valaki olvassa, vagy hall erről a keftelésről, akkor el fog érni az Úr Caitanyát. Ezért is meséltük el, hogy gyorsan el tudjátok érni az Úr Caitanyát. Such a listener will sport eventually in the ocean of pure love. És az ilyen hallgató... No more surfing. Ilyen hallgató nem I was a surfer when I heard Prabhupada say, surfers are sufferers. I burned my surfboard. Nem sokára az ilyen olvasó el fog tudni merülni a tiszta szeretetnek az óceánjában, nem csak szörfözni fog tudni az óceán felszínén, hanem elmerül benne. And I hope by telling this pastime, I can also sport with you in the ocean of pure love. És én pedig remélem, hogy azáltal, hogy elmeséltem nektek ezt a keftelést, én is ott végezhetem, én is elmerülhetek majd ebben az óceánban. Such a listener will attain the peerless mercy of the King of Braj. És az ilyen hallgató el fogja érni Vraja királyának a végtelen kegyét. So such a sweet and profound pastime. Ez egy nagyon édes és mély keftelés. And if we think about it, all of us have experienced already the blessings of the Yuga Avatar. És hogyha belegondolunk, akkor mi már mindannyian megtapasztaltuk a Yuga Avatárnak az áldásait. This is very miraculous pastime, but we believe in miracles because we just look in the mirror. We're proof of the potency of chanting Hare Krishna. Ez egy nagyon csodálatos keftelés, de igazából, ha belenézünk a tükörbe, akkor mi is láthatjuk, hogy mi is ennek a csodának vagyunk a Look at yourself, the photo in your high school yearbook. I don't know if they do in Hungary. In our classes in high school, we take photos, and I looked at myself, and then I looked at myself in the mirror. Thank you, Srila Prabhupada. Vannak ezek a tablóképek, amiket a középiskola végén Yamaduta has become somewhat of a devotee. Én is megnéztem a középiskolás tablóképemet, utána pedig belenéztem a tükörbe, és akkor megköszöntem Srila Prabhupádnak, nagyon látható volt a változás. Somebody says, do you believe in miracles? Yeah, I do. Hogyha valaki megkérdezi, hogy hiszek-e a csodákban, igen, én hiszek. So we can conclude today with a beautiful verse from Srila Prabodhananda Saraswati and his Viveka Shatakam. It's 100 verses of wisdom. One devotee transcribed this book, and he only published 100 copies. Then I got a copy. It's such a wonderful book by Prabodhananda Saraswati. This is text 3. Prabodhananda Saraswatinak van egy írása, a Viveka Shatakam, ami a bölcsességnek a 100 verse, és egy bakta ezt kiadta, de csak 100 példányt adott ki, és én is kaptam egyet belőle. Do you believe in miracles? Ti hisztek a csodákban? Well, listen to this. Akkor hallgassatok most ezt. When the moon-like Lord Gauranga appeared in Gaudadesh, amikor a holdhoz hasonlatos Úr Gauranga megjelent Gaudadésában, glass became gold. Az üveg aranyá vált. Gold became a philosopher's stone. Az arany ilyen filozófia kővé vált. Vaidurya gems produced similar matchless jewels. A Vaidurya égkövek hasonló páratlan értékű égköveket hoztak létre. Crows became like Garuda. A varjak olyanokká váltak, mint Garuda. Crooked, ugly trees became sandalwood trees. Csúnya, hajlottágú fákból szantálfák lettek. And barren trees became wish-fulfilling trees. És az ilyen meddőfák kívánságteljesítő fákká váltak. He concludes, is all this not wonderful? Úgy fejezi be, hogy hát ez nem csodálatos. And we can add, by Prabhupada's grace, hippies became happies. Akkor mi pedig hozzátehetjük, hogy Prabhupád kegyéből, a hippikből happyk lettek, vagyis boldogok lettek. Thank you very much, Hare Krishna. Köszönöm. Srila Prabhupada ki, Shri Sundar ki, Vrindāvaneswari Srimati Radharani ki, Numana Pranam, all the devotees ki, Vishwanath Chakravarti Thakur, Kavi Kanapur, all our acharyas, and this amazing dream of Radharani. Ki Jai Ho! Jai Jai Sri Radhe! Jai Jai Sri Radhe! Jai Jai Sri Radhe! I must go to Vrindavan! Jai Ho! Thank you. There's no lecture tonight. Este már nem lesz lecke. Because there's some yoga students coming.
jönnek ilyen jogás diákok, akikkel and I have to tell them what's real yoga. És el fogom nekik mondani, hogy mi a valódi joga. Tell them about Radharani's dream. Mesélem majd nekik Radharaninak az álmát. Anyway, we'll start them on the path with a wild kirtan, just like Mahaprabhu had in the jungle of Karnataka. Elindítjuk őket a vad kirtanoknak az útján, azoknak a kirtanoknak az útján, amiket az Úr Chaitanya is tartott a dzsungelben. Hare Krishna, love you all, and I'm leaving tomorrow, but I'll be back sooner than later. Not 3 years. It's too long, 3 years. Szeretlek titeket, és nem sokára visszatérek, nem kell majd olyan sokat várni, mint most kellett, nem lesz 3 év belőle, az nagyon hosszú. Better 3 months or even 3 minutes. I'll drive down the road and come right back. 3 hónap múlva, de lehet, hogy 3 perc múlva csak elindulok és visszafordulok. Okay, Hare Krishna. We would like to thank you, Srila Gurudev, that you came here and you gave this wonderful, wonderful 7 occasion seminar. And please come back soon. We love you so much from the bottom of our heart. And I got my boys.